Állatorvosi rendelő, jó napot kívánok! Igen, foglalkozunk egzotikus állatokkal is. Pontosan mégis mik a tünetek? Idestova több mint 2000 nappal ezelőtt jöttem erre a világra. Fáradt vagyok. Tudjuk fogadni a malackát, de ma csak 17 óráig rendelünk. Nézze, én megértem, hogy messziről jönnek, de valahogy meg kellene oldani, hogy zárásig ideérjenek. Megfakult gondolataimmal beléjük kapaszkodom. Rendben, jöjjenek, megvárjuk Önöket. Viszont hallásra. Jó tudni, hogy velem vannak. Most is velem vannak. Régi ismerőseim ők, helyes döntésekkel. Itt állunk az ajtó előtt. Visszagondolván eddigi életemre felsejlik sok kedves pillanat. Érdekes társak, izgalmas helyzetek, és ez a sok finom falat, miket tőlük kaptam. Szép napok egy kis szobában. Bizony, így is lehetne mondani. Budapesten járunk. Szalai Bálint ideje jelentős részét kedves, apró népek társaságában tölti. Tengeri malacok. Bálint a Magyar Tengeri Malacvédő Közhasznú Egyesület vezetője. Sokak számára talán furcsán hathat az a tény, hogy egy állatvédő szervezetet ennyire specifikus formában hozzanak létre. Ugyan miért kell védeni a tengeri malacokat? Mégis mi történhet velük? A válasz a magyar állattartási kultúra jelentős hiányosságaiban keresendő. Vegyük például a faj alapvető ismeretének hiányát, a rossz életminőséget eredményező tartástechnológiát, a felelőtlen takarmányozás kérdéskörét. Magyarországon az emberek döntő többsége tájékozatlanul, tévhitek és rossz beidegződések mentén tart tengeri malacot. Sajnos a gátlástalan emberi gyarlóság is jelen van a mindennapokban, így a kidobott, sorsára hagyott kisállatok száma is egyre csak gyarapszik. A faj iránti fokozottabb figyelem felkeltése és a felelős kisállattartás terjesztése kulcsfontosságú feladat. Ezt a feladatot vállalta magára az Egyesület. 2003-ig nem volt tengeri malacom. 2003-ban Budapestre jöttem föl tanulni, és az akkori páromnak gyerekkorában nem volt élő állata, és kitaláltuk, hogy valamilyen élő állatot veszünk. És nagyon-nagyon győzködött, hogy vegyünk egy tengeri malacot, én semmit nem tudtam róla, de hát végül is meggyőzhető voltam, és vettünk egy Muci nevű tengeri malacot. Természetesen a Muci nevű tengeri malac egyszer csak megörvendeztetett minket egy kis tengeri malacsal, hiszen a kereskedés vemesen adta el nekünk, amiről mi nem tudtunk. Előző nap még nézegettük a Mucit, hogy mennyire elhízott, hát az elhízás az valójában a gyereket jelentette nála. Aztán elkezdtünk egy kicsit azon gondolkozni, hogy társas lények, és valójában egyszer csak
16 malac volt már a lakásunkban, mert hogy a 4 malacunk mind egy-egy alommal megörvendeztetett bennünket, és elkezdtünk azon is gondolkozni, hogy ez valójában szaporítás, amit csinálunk, és külföldön kinéztünk egy olyan tengeri malac fajtát, amit Magyarországon még senki nem tenyésztett, ez az Abessin fajta volt, és ebből a fajtából Hollandiából és Németországból szereztünk példányokat, és elkezdtük a tenyésztést. Ezt a tenyésztést körülbelül olyan 7-8 évig csináltuk. Nagyon sok kismalac született nálunk, szám szerint egyébként 535 kismalac. Felmerült az, hogy nagyon sok gazdi került olyan helyzetbe, aminél kellett segíteni, vagy nagyon sok olyan eset volt, amikor adtak le nekünk visszamalacot, vagy adtak le vadidegen malacot, és magánba így elkezdtünk mentegetni, de ugyanezt a magánmentést egy fórumon többen is csináltuk. Magyarországon ekkor már működött egy rákcsálómentés nevű formáció, melyet egy egzotikus szakállatorvos, dr. Nagy Georgina Viktória hozott létre. Majd mikor ez megszűnt, a mentőszervezet 2 néhai tagja felkereste Bálintot azzal a szándékkal, hogy hozzanak létre közösen egy olyan csoportot, mely specifikusan a tengeri malacokra fókuszál. Ez a kezdeményezés később civil szervezetté kovácsolta a csapatot. A magyar jogrendszer sajátossága alapján 2012. január 30-án beadtuk a papírokat, és kb. 7 hiánypótlás után 2012. október 4-én sikerült megalakulnunk. Teljesen véletlenül az Állatok Világnapján, úgyhogy mi az Állatok Világnapján szoktuk a születésnapunkat ünnepelni. Az Egyesület megalakulásakor a pénz megteremtése és az emberi erőforrás biztosítása számított a legnagyobb kihívásnak. Ekkor még semmilyen szintű támogatást nem kaptak, és a megmentett malackák tartására alkalmas helyek is korlátozottan álltak rendelkezésre. A mentési tevékenység hivatalos útra terelésével az úgynevezett örökbeadási szerződések szakszerű elkészítése és számos adminisztráció elvégzése újabb plusz feladatot jelentett. Szerencsére ebben a későbbiek során megbízható, folyamatos ügyvédi segítséget kaptak. Kicsit mosolygósak voltak az emberek velünk kapcsolatban, tehát hogy most van egy szervezet, aki tengeri malacokat ment, egyáltalán kell a tengeri malacokat menteni, hogy néz ez ki, tehát a mai napig is azért még vannak félmosolyok, de most már úgy kezdik elfogadni, hogy igen, ezekkel a kis lényekkel is kell foglalkozni. Hát valójában azért Magyarországon vagyunk, tehát nem kell titkot csinálni abból, hogy állatmentő szervezettől is mentettünk malacot, de nagyobb kórházból is mentettünk már malacot, szóval eléggé sokrétű a mi tevékenységünk ilyen szempontból. Siheder koromban elég sok hozzám hasonló szerzettel osztoztam meg az otthonomon, ha lehet egyáltalán otthonnak nevezni. A nagy szerzetek csak jöttek és mentek körülöttünk, az a hír járta, hogy akit elvisznek, annak jó élete lehet. Így hát vártam. Mire egy szép napon, nem is olyan soká, engem is befogadtak. Olyan keveset értettem belőlük, nagy fura szerzetek voltak. Betettek egy fekete arcú nagy hölgy mellé. Együtt pislogtunk kifelé a ketrecből. Máshogy is alakulhatott volna, de valahogy én mégsem bántam. Nagyon jó fej, kis bohókás állatoknak tartom őket, és igazából ezért foglalkozom velük gyakorlatilag elég sok ideje. A kis kinézetük is szerintem egy örömforrás, vagy egy nagyon vicces formájuk van, a nagy szemeikkel, a kis krumpli testükkel, tehát szerintem csak imádni lehet őket. Pláne, hogyha így elkezdenek ugrabugrálni, popcornozni, akkor meg aztán nem, szerintem nincs olyan, akinek ne csalna mosolyt az arcára. Nagyon cuki szőrgombócoknak szokták őket apostrofálni mindig.
Az emberrel való kapcsolatot ők azért nem annyira keresik, tehát igazából, hogyha ők egy jól működő társításban vannak, akkor nem igazán igénylik azt, hogy az ember nap mint nap nyomorgassa, simogassa őket. Hát ők, hogyha egy jó társulatban élnek, akkor ők el vannak egymással, kommunikálnak, szaladgálnak, ugrálnak, és nagyon jó pufa dolgokat tudnak csinálni. A popcornozás az nagyon jellemző rájuk, amikor fordulnak a saját tengelyük körül, és úgy ugrándoznak, ez sok malacgazdinak nagyon vicces látványt szokott nyújtani, és ezt nagyon szeretjük mi is nézni, vagy pedig azt, amikor olyan szinten elengedik magukat már a gazdi mellett bizalom szempontjából, hogy kinyújtva a lábukat, csukott szemmel alszanak, ami azért a malacoknál egy elég ritka jelenség. Tehát ezt elérni egy gazdinak azért az egy nagyon nagy dolog. Az egyesületi tagok összefonódása mögött a malackák iránti feltétlen elköteleződés áll. Előéletük során egyesek már kisgyermekkorukban, így vagy úgy, de mind megtapasztalták, milyen is tengeri malaccal együtt élni. A tájékozatlanságból fakadó helytelen állattartás kezdetben persze őket sem kerülte el, ám az ember mindig képes tanulni a hibáiból, ha megvan benne a szándék. Gyerekkoromban is volt már tengeri malacom, aztán kimaradt egy jó 15 év szerintem, és akkor egy olyan 6-7 éve beszéltünk arról a párommal, hogy szeretnénk valamilyen háziállatot, de úgy éreztük, hogy kutyára még akkor nem állunk készen. Így jöttek képbe a tengeri malacok, aminek nyilván utána néztem az interneten, hogyan kell tartani, meg minden. Akkor ki is derült, hogy gyerekkoromban teljesen rosszul tartottuk, tehát hogy minden hibát elkövettünk nagyjából, amit el lehetett, de hát ugye akkor még semmilyen információt nem lehetett elérni. Elkövettünk minden olyan hibát, amit kezdő malacgazdik elkövetnek, megvettük a nem megfelelő tápot, a nem megfelelő otthont a tengeri malacoknak. Én is fogadtam be tengeri malacot az Egyesülettől, egy párost, így ismerkedtem meg az akkori tagokkal, és így kezdtünk el beszélgetni erről az egész témáról, és akár egy fuvarral, akár egy bármilyen más tárgyú segítséggel tudtam nekik hozzátenni a dolgokhoz, a munkához. Az Egyesülettel szerintem nem sokkal utána kerültem képbe, miután lettek új malackáink. Egy rendezvényen találkoztam velük először, akkor nagyon megtetszett, hogy egy kis vidám, mosolygós csapat. Aztán egy állatvédelmi tüntetésen léptem oda a Bálinthoz, aki azt mondta, hogy menjek el egy ilyen közgyűlésre, amit évente egyszer megtart az Egyesület, nézem meg, hogy kik ők mivel foglalkoznak. Önök hozták a malackát? Egy kis türelmet kérünk, amíg végez a másik páciens. Csak hamar megjött a bátorságom. Kíváncsiságom semmi sem lohasztotta. Látni és hallani akartam mindent. A széna volt a mindenünk. Nem bírtuk abba hagyni az evést. Egyre csak gyarapodtam. Végül aztán különös figyelemmel kezdtem lenni hölgytársam iránt. Talán ezért kerültünk külön ketrecbe, szorosan egymás mellé. Ha épp nem őrá gondoltam, akkor folyton a szénázás járt a fejemben. A nagy szerzetek minden nap gondoskodtak rólunk. Ételt és tiszta fekhelyet kaptunk rendszeresen, néha pedig magukhoz vettek bennünket. Rájöttem, hogy ez mennyire jó dolog. Fura szavakat hallattak, amiket nem értettünk, de a hangjuk megnyugtató volt, tekintetük élénk. Azt hiszem, ekkor kezdtem bízni bennük. Bálint az Egyesületen belül kétféle mentési tevékenységet apostrofál. Van a valódi mentés, és van a probléma megoldás. A valódi mentésnek én azt tartom, amikor mondjuk az erdőbe kidobnak 16 malacot, és akkor őket össze kell gyűjteni, utána ideiglenes gazdikhoz kell juttatni és örökbe adni. Meg van az a mentés, amikor mondjuk valaki, ami szerintem probléma megoldás, amikor valaki mondjuk allergiás lesz, és
szaporulat keletkezik nála, és úgy gondolja, hogy a legegyszerűbb, hogyha nekünk odaadja. Próbálkozunk ezzel ellen egyébként tenni, hogy ne mi legyünk mindig a célpont, de valójában ilyenkor elhangzik az a mondat, hogy akkor rakjam az utcára, és akkor ilyenkor egy kicsit ilyen lelki zsarolásként természetesen átvesszük a malacokat, de valójában ez probléma megoldás, hiszen a gazdi önmaga is egy Facebook csoportban meg tudná hirdetni az adott malacot, és találhatna neki gazdit. Persze biztos, hogy mi jobban csinálnánk, mert hogy nekünk ugye szerződésünk van, után követjük a malacokat, tehát nagy valószínűséggel biztosabb lenne a dolog, de heti szinten legalább 6-8 ilyen malac megkeresésünk van, amire nemet kell emiatt mondanunk, mert azért a mi kapacitásunk is véges, tehát talán a legtöbb malac 120 volt, aki benn volt a rendszerben, és azért 120 malacra figyelni az nagyon-nagyon sok. Amikor megtörténik egy mentés, ezután egy általános állatorvosi vizsgálat szokott következni, az orvosvizsgálat után ideiglenes befogadóhoz kerül a tengeri malac. Pap Renáta, az Egyesület egyik munkatársa, a közösségi média felületek adminisztrátora, emellett az úgynevezett ideiglenes befogadó gazdi koordinátora. Egy ideiglenes befogadó már tudja, milyen teendői vannak, elvégzi adott esetben a malacka gyógyszereztetését, illetve vemhesség esetén a szülés bekövetkeztével szakszerűen képes eljárni, közbeavatkozni. Mégis a legnagyobb szerepe egy ideiglenes befogadónak a kimentett malackák szocializálásában van. Az ideiglenes befogadásnál van egy elég hosszú tudnivalós e-mailünk, amit mindenkor elküldünk a jelentkező gazdinak. Ebben ugye az is szerepel, hogy milyen ketrec, hányas ketrec, hogy kell etetni, mint etessük, hogyha kérdés van, akkor a koordinátort keressék fel. Ha ezt elfogadják, akkor ugye megyünk tovább, megkapja a malackát, aztán felvesszük őt a Facebookon a belső listánkra, oda minden héten egyszer várjuk a súlyokat, képeket az ideiglenes malackákról, és ha bármi kérdés van, akkor ugye tudnak hozzám fordulni. Nagyon sok esetben vad vagy olyan malacok érkeznek hozzánk, akik nem szoktak hozzá az emberi kontakthoz, és az ideiglenes gazdiknak általában az a feladatuk, hogy ezt oldják a tengeri malacban. Hogyha örökbefogadó gazdihoz kerülnek, akkor ilyen jellegű probléma már ne adódjon, hogy mondjuk harap a tengeri malac, vagy nem nehéz kivenni a ketrecből, bár persze ezt nyilván nem minden esetben tudjuk elérni, de alapvetően ez az ideiglenes gazdik feladata. Az ideiglenes befogadóknak az Egyesület biztosítja a felszereléseket, ketrecet és berendezéseket, illetve fedezi az esetleges állatorvosi költségeket. Egy kezdőcsomag is rendelkezésre áll, mely szavatolja a tengeri malac megfelelő táplálását, de ezt később már a befogadónak kell állnia. Életem során testemet 2 alkalommal is kór sújtotta. Fájdalmat éreztem, levegőért kapkodtam. Keserű bánat lett túl rá mindenen. Idővel betegségeim aztán elmúltak. Megmutatták azt, hogy mi az a fájdalom. És rájöttem, törékeny életem meg lehet nem fog örökké tartani. Bálinttal mentünk ki. A bolt előtt egy hajléktalannál volt a malacka, őt egy hölgy elvette tőle, és felhívott minket, hogy menjünk el érte, de egy átázott dobozban volt, becsomagolt uborkák mellett, úgyhogy elég rossz állapotban volt szegényke. Volt még egy jófogásos malacka, akit 2 doboz sörért mentettünk, ő is nagyon rossz körülmények között volt. Hát elég cigiszagú volt a malac, magos tápot adtak hozzá, magos rudat, azt ugye egyből ki is dobtuk. A közelmúltban Sopron mellől a Szárhalmi erdőből érkezett bejelentés, miszerint kirándulók 2 kidobott malackát találtak. Végül több állatvédő szervezet együttműködése révén a 2 kismalac eljutott Bálintékhoz.
Egyiküknek, név szerint Szárhalmi Mangónak, sajnos a hátsó lábaival komoly gondok adódtak. Túlesett már egy orvosi vizsgálaton, amit most újabb konzultáció követ. Az úgynevezett egzotikus szakállatorvoslás ma Magyarországon egy dinamikusan fejlődő specializáció az állatgyógyászaton belül. A hobbi állattartás tekintetében a legtöbb kisemlős, rágcsálók, hüllők és számos madárfaj tartozik az egzotikus állatok csoportjába. Munkájukban a fajspecifikus szemlélet alapvető fontosságú, hiszen egyes fajok, esetünkben a tengeri malacok kezelésekor már a legegyszerűbb vizsgálati protokollok is gyökeresen eltérhetnek a hagyományos kutya-macska állatorvoslástól. Dr. Nagy Georgina Viktória nevét korábban már említettük. Ő volt az, aki az úgynevezett Rágcsálómentés nevű szerveződés elindítója volt. Georgina azóta is ment kisállatokat, és az egyesülettel is jó kapcsolatot ápol. Szakmámból adódó volt egyébként a mentés megkezdése is, tehát hogy azért mi állatorvosként napi szinten találkozunk olyan élethelyzetekkel, amikor ha egy tulajdonos például szeretné is megoldani az állata problémáját, de ezt nem tudja. Családi körülmények, adott esetben olyan anyagi hátrányos helyzet, hogy egyszerűen nem tudja fedezni, tehát hogy szeretné, de nem tudja fedezni, az adott esetben az állat tartásával vagy kezelésével járó költségeket. A legtöbbször ez a tipikus példa, amikor ugye hozzám kerül véglegesen egy állat. Nyilván azért alapvetően előfordulnak olyan helyzetek is sajnos, amikor egy gazdi nem méri föl azt előre, hogy valójában ő mit vállal egy állattartással. Tehát ezek azok az esetek, amikor ugye egészséges állatok kerülnek mentésre. Ilyenkor nyilván, amikor szembesül mondjuk adott esetben, hogy ez anyagi kötelezettséget is jelent, akkor előállhat egy olyan szituáció, hogy ő szeretne lemondani, kicsit csúnyábban megfogalmazva megszabadulni az állatától, akkor azért ebbe partnerek szoktunk lenni, hogy segítünk, terelgetjük, hogy mindenképpen a végkifejlet az állat számára is elfogadható legyen. Magyarul, hogy ő egy olyan gazdira találhasson, aki tudja ennek a hétköznapi terheit és örömeit is vállalni. Georgina pályája legelején még sokkal kevesebben választották az egzotikus állatorvosi szakirányt, pedig már ekkor is érzékelhető volt az igény a gazdik részéről, hogy egy tengeri malac, egy nyúl, adott esetben egy csincsilla, sőt egy egér is ugyanolyan színvonalú és mélyreható diagnosztikai ellátást kapjon, mint mondjuk egy kutya vagy egy macska. Georgina számára ez elég erős motivációt jelentett, hiszen az egzotikus állatorvoslás ekkor még egészen új terület volt. Alapvetően minden állatfajnál fontos az, hogy a neki megfelelő takarmányt kínáljuk. A legtöbb malacgazdi abból indul ki, hogy mi emberek szeretünk változatosan étkezni, ezzel elősegítve egészségünket. Ezzel szemben a tengeri malac leegyszerűsítve olyan, mint egy fűnyíró, mintha arra lenne kitalálva, hogy egy réten legeljen, és viszonylag homogén összetételű, zömmel egy sziküekből, részben két sziküekből álló takarmányt fogyasszon. Hogy ezt mi elkezdjük ugye saját magunkra vonatkoztatni, és elkezdünk mondjuk zöldséget, gyümölcsöt, egy kis ilyen-olyan-amolyan nasit adni, akkor rögtön bejönnek azok a problémák, ami a helytelen takarmányozás folyamánya, mint például az emésztési problémák, a fogászati problémák. Ez ellen úgy tudunk a legegyszerűbben tenni, hogyha úgy indulunk egy tengeri malactartáshoz, hogy megnézzük, hogy valójában a tengeri malacnak mi az alaptakarmánya. Leegyszerűsítve a tengeri malac technikailag egy ló, ugyanolyan talajról legelő életmódot folytat, minél egyszerűbb, homogénebb, magasabb rosttartalmú takarmányt kínálunk, annál kevesebb járulékos, általunk generált egészségügyi problémával fogunk találkozni. Emlékszem, este még közösen szénáztunk derűsen, aztán reggelre a fekete arcú hölgy furcsán kezdett viselkedni. Elvitték mellőlem. Akkor láttam őt utoljára. Sűrű magányérzete telepedett rám. Napokig csend vett körül. A nagy szerzetek is ritkán vettek kézbe. Tekintetük sem volt olyan élénk, mint egykoron.
Majd egy nap arra eszméltem, hogy egy apró barna fickó költözött mellém. Amilyen apró, olyan csipogós. Kezdetben nem igazán voltam tőle elragadtatva, de hát ő lett a társam, a Csipesz. Boldogság vett körül újra bennünket. Hát elsődlegesen ugye gazdi vonallal indítsunk szerintem, mert ugye ott áll vagy bújik a dolog, hogy a tartás technológia az rendben van-e. Én ezt felosztanám ugye néhány területre, ebből az egyik és legfontosabb az valóban, hogy mivel etetünk. Ha neki megfelelő takarmányt kap, akkor legalább azt az egy szegmest ugye letudtuk, tehát hogy nem adunk neki magyarul hülyeségeket. A másik az ugye a megfelelő tartóhely kialakítása, tehát ha abból indulunk ki, hogy a tengeri malac az legelő életmódot folytat a természetben, akkor rettenetesen fontos, hogy az ő alaptakarmányát, ami a széna, vagy a friss fű, azt ne egy szénarácsba kínáljuk, amit ugye felemelünk a ketrec oldalára, vagy a tartóhely oldalára, mindenképpen le kell tenni a ketrecnek az aljára. Ennek az az alapja, hogy a tengeri malac és az összes talajról legelő állatfaj nem éhségérzetre fog takarmányt felvenni, adott esetben a szénát vagy a friss füvet legelni, hanem a taktilis inger, tehát a rálépés váltja ki a takarmányfölvételt. Amennyiben a ketrechez gyárilag kínált szénarácsokat használjuk, akkor ezt a taktilis ingert kiiktattuk. Tehát megmarad a vizuális inger, tehát ő látni fogja, hogy ott van a takarmány, fog is belőle kihúzogatni, csak szignifikánsan kevesebbet, mint ha azt az alapingert használjuk fel, ami ugye az ő takarmány felvételét kiváltja. És akkor itt el is távolítottuk belőle az egy darab kakit és a felhalmozódott váladékot. Sokan tartják azt, hogy terráriumban jó tartani a malacot, ez az első, amit mindig megcáfolunk, hogy az nem tesz jót nekik. Egyrészt az ammónia szivárgása miatt sem, illetve az miatt sem, hogy az üvegfal az elszigeteli őket az emberi hangoktól, és ilyenkor sokkal ijedősebbek és sokkal félősebbek lesznek. Hát az első és legfontosabb szerintem a ketrec méret. A minimum 100-as ketrec, de a 120-as már sokkal jobb. Illetve a megfelelő minőségű táp, a friss víz minden nap, illetve nagyon nagy tévhitekben élnek sokan, mert nincs szükségük zöldségre és gyümölcsre, pláne minden nap. Én személy szerint havonta 1-2 alkalommal szoktam nekik adni, illetve ha szülinapjuk van, akkor egy kicsit többet, de akkor sem ugye egy tányérnyit, hanem 1-2 csoki kockányi darabot. A második tévhit az az, hogy zöldség-gyümölcsetetés, tehát azzal nagyon sok kárt tudnak okozni a gazdik, hogy nagyon sok zöldséget, gyümölcsöt adnak a tengeri malacnak, akinek az emésztés az alapvetően nem erre van berendezkedve, és ebből kifolyólag nagyon sok emésztési fog probléma alakul ki, amit utólagosan nagyon nehéz helyrehozni. Tengeri malacoknál a zöldség fogyasztása olyan, mint mikor a kisgyermeknek csokoládét adunk. Bár a malackák nagyon szeretik, a bennük lévő szénhidrát tartalom súlyos emésztési panaszokhoz vezethet. Emésztésük könnyen felborulhat, a rostbontó baktériumokat pedig szép lassacskán felváltják a szénhidrátbontók. Rendszeres zöldségfogyasztás mellett a látszólag egészséges malackánk bélflórája érzékennyé válik. Ilyen állapotban bármilyen egyéb betegség kibillentheti egyensúlyából. Vannak egészséges nasik, melyekre az állat étrendje jó eséllyel átállítható. Ilyenek például a pitypanglevél, az otthon termesztett fű, a zöld zab és zabkötegek, a korpatabletta. Én ugyanazt mondom, hogy mint ahogy a kisgyerekek is ugye nem adhatunk neki korlátlanul tortát és cukrot és úgymond ilyen egészségtelen dolgokat, de én mondjuk annyira nem támogatom azt, hogy egyáltalán ne adjunk zöldséget neki. Kivétel ez alól ugye mondjuk egy puffadós malacka, nála biztos, hogy nem adunk zöldséget. De akiknek semmi problémájuk, egészségesek, én azt gondolom, hogy egy-egy karika, répa, cékla, be kell tartani a mértéket. Újíznak, és ugye kikövetelik a gazditól, amikor akár csattan a kés a vágódeszkán, vagy nyílik a hűtőajtó. Jó, hogyha nem ezzel szoktatjuk őket, tehát nem akkor adjuk, amikor ez van, hanem mondjuk pár órával később, amikor nem hallják. Ilyen kis apró trükkökkel lehet ezt igazából így megelőzni.
tengeri malac társas lény, tehát egyedül nem tartunk tengeri malacot, nagyon fontos, hogy megfelelő párt vagy csapatot alakítsuk ki. Nagyon fontos, hogy ivaros hímet nősténnyel együtt ne tartsunk, mert a otthoni szaporulat igazából csak teljesen fölösleges kockázat, mind a mama állat, mind a kicsikre számára, plusz nagyon szapor állat a tengeri malac, így idővel 10-20 malacunk is lehet, aminek az elhelyezése azért már problémát okoz. Magyar állattartási kultúra azért nem teljesen van olyan szinten, mint mondjuk egy német, vagy egy svájci, vagy mondjuk egy angol. Ezt azért is mondom, mert Svájcban például van egy jogszabály, hogy tengeri malacokat nem lehet egyedül tartani, mert társas lények. Sokkal nehezebb az embereket megváltoztatni, mint mondjuk pár jó gazdit kinevelni. Tehát valójában tömegekről van szó, akik nem tartják jól a malacot, és ezeket a tömegeket kellene elérni. Hogyha ezek a tömegek nincsenek elérve, és mondjuk nem úgy tekintenek az állatra, mint egy kutyamacskára, akkor teljesen egyszerűen megesik az eset, hogy találnak az erdőbe egy dobozt, amiben ott van 2 malac, és akkor onnantól meg már egyenes útja van hozzánk. Na, hadd lássam a malackát. Jól van, nincsen semmi baj. Már egy hónapja megy a fecskendős etetés, és többször voltak vele állatorvosnál. Az állat neve Fahéj. Újdonsült társam sohasem hagyott békén, folyton szembeszállt velem, csitítani kellett. Én egy kissé több nyugalomra vágytam már, de az ifjú Csipesz nem bírt az erejével. Bevallom, sokszor mérges voltam rá. Aztán iránta érzett mérgem azonnal elszállt, mikor láttam, hogy a világ korságai egy napon őt is utolérték. A nagy szerzetek hosszú heteken át küzdöttek érte, míg végül ismét a betegség maradt alul. A Csipesz újra a régi lett. Az Egyesület életében az egyik legszomorúbb, legfelkavaróbb eset mindmáig a csak sűjsápi mentésként apostrofált bevetés volt. 7:30 környékén kaptunk egy telefonhívást, hogy az út mellett tengeri malacokat láttak egy buszból éppen, amikor hazafele tartott valaki. Megpróbáltuk megszervezni, hogy a speciális mentők is segítségünkre legyenek. Nekik van hőkamerájuk, meg reflektoruk, tehát nekünk ezek nincsenek, mert ugye egy főút mellett nem lesz áramforrás. És amikor össze tudtuk szervezni, az ilyen éjjel fél 12 környékén állt össze úgy a csapat, hogy megindultunk Sűjsáp felé, és ha jól emlékszem, akkor ilyen éjjel fél 1 környékén találtuk meg a kismalacokat. A faodva az úgy adott volt, hogy körülbelül ott kell keresni, de azt tudni kell, hogy a hőkamera, amit levittünk, az első mezőjegeret azonnal megtalálta, malacokat viszont nem, és amikor láttuk, hogy valamerre vannak ott hőforrások, de azonnal lemerült. Töltő nem volt, úgyhogy körülbelül a megérzésre kellett hagyatkozni. Ez egy nagyon sűrű fával és bokrokkal beszőtt terület, tehát nem nagyon lehetett azért látni, illetve még a reflektorokkal sem nagyon lehetett. Talán az érdekes, hogy a legszomorúbb és a legpozitívabb az ugyanaz az eset volt számomra, az a sűjsápi mentés, ahova odaértünk, szerencsésen megtaláltuk őket, ami nagyon nehéz volt, mert egy teljesen kietlen tájon, az éjszaka közepén az út mentén sikerült őket befogni, de hogy amúgy tapostunk a halott malacok között, ami hát nagyon hosszú hetekig nagyon sok rémálmot okozott. Mondd, hogy megvan! Megvan! Itt vagyok! Mekkora nagy! Maszatkáról csinálok egy fotót. Talán én találtam még rá erre a faodúra, sokan mondták egyébként akkor, hogy arra kell menni. És hát befeküdtem az odó elé, és darabonként szedtük ki a malacokat körülbelül. Voltak kicsik, voltak sajnos halott malacok is. Egy borzasztó dolog volt még a mentés előtt, hogy találtunk egy halott macska tetemet. Azt gondoltuk legalábbis, hogy halott macska, de egy idő után jöttünk rá, hogy egy malac volt már olyan szinten felpuffadva és oszladozva, hogy valószínűleg ő volt az apa malac, az ősapa, mert hogy nagyon apa malacot nem találtunk a sűjsápiak között.
Ami még érdekes volt, hogy láttunk már beteg malacot, de azért olyat még nem, aki az első két lábát azt így használja és ásásra, mert hogy neki ez volt a jó, hogy be tudja ásni magát a földbe. Ő egyébként Sűsápi Hanna névre hallgat, úgyhogy ő járt fizioterapeutánál, de nem sikerült normalizálni az ő mellső lábait. Most már örökbefogadónál van egyébként, aki rendszeresen hordja fizioterápiára. Én Bálinnak szoktam mondani, és soha senkivel annyi bokorban nem másztam be, mint vele. Szerintem ez olyan szintű adrenalint ad az embernek, hogy elindul egy ilyen mentésre, hogy nyilván már az odaúton nagyon izgul, hogy életben lesz a malacka, megtalálja, be lehet-e fogni, mert azért ezeket az állatokat nem olyan könnyű megfogni. Bálinték legfőbb célja, hogy a megtalált és rehabilitált tengeri malacok számára szerető otthont, felelősségteljes gazdikat találjanak. Puffadást nem érzek nála. Nehezen megy neki a légzés, kissé oldalra dől. Azonnal megröntgenezzük. Addig kérem, fáradjanak ki a váróterembe. Fontos kiemelni, hogy a Magyar Tengeri Malacvédő Közhasznú Egyesület soha nem ad ki malackát állatorvosi vizsgálat nélkül. Ez előny a kereskedésekkel szemben, illetve az is előny, hogy nem adnak ki vemhes malacot sem, mely szintén gyakori a kereskedésből származó állománynál. A folyamatos mentések és a gyakori malacokkal szembeni méltatlan bánásmód érzelmileg is megviseli a tagokat. Nekem nagyon könnyen elszáll az agyam, nagyon könnyen sírom el magam, nagyon szörnyű eseteket láttunk az elmúlt években. Én nagyon rosszul élem meg, amikor elveszítünk egy malacot, vagy későn érünk oda, vagy a gazdi fordul túl késő hozzánk, és már nem lehet segíteni az állaton, pedig amúgy lehetett volna, hogyha időben kiderül a dolog. Az embertől azt megkérdezik gyakorlatilag, hogyha egy tengeri malac kezelésre szorul például, és akkor én is gyakran szembesültem azzal, hogy baráti körben vagy kollégális körben beszéltünk arról, hogy mennyit kifizettem egy tengeri malac műtétjére, és akkor így kikerekedett szemekkel néznek, hogy de hát 2000 forintért vehetsz a boltban egy másikat. Csendesen telt az idő. Fáradtság jeleit véltem felfedezni magamon. A nagyok valamiért többet voltak velem, jobban figyeltek rám, mint korábban bármikor. Melegség vett körül. Egy nap elment az étvágyam, és a széna sem érdekelt. Fájdalmat éreztem. Azonnal észrevették, és más módon kezdtek el táplálni. Finom volt, és még az étvágyam is visszajött, de a fáradtság csak nem csillapodott. És a bajok csak jöttek. Az Egyesület munkatársai szerint van remény a felelősségteljes gazdik kinevelésére. Szerencsére akadnak jó akaró, lelkiismeretes állattartók is, akik lehetőségeikhez mérten igyekeznek teljes, egészséges életet biztosítani ezeknek az apró jószágoknak. Egyre többen szembesülnek azzal, hogy a tengeri malacok jó egészségének fenntartása komplexebb feladat, mint például egy kutya vagy egy macska esetében, de nem lehetetlen. Fénytelen gondolatok törtek rám. Kimerülten hevertem az odumban, miközben vártam, hogy történjen valami. Lelkem mélyén nyugalomra vágytam. Ekkor már folyamatos ápolásra szorultam. A számos genetikai probléma, fertőző megbetegedés vagy tartásból fakadó rendellenesség az egzotikus állatorvosi rendelők állandó látogatóivá tehetik a malackákat és a gazdikat. De a rendszeres kontrollvizsgálatok, konzultációk és kezelések ma már ennél a fajnál is rendelkezésre állnak. Nemrég vettek ki a kis csipesz mellől. Most beléjük kapaszkodom. Jól esik, hogy velem vannak. Bár az esetek jó részében a betegségek gyógyíthatók, kezelhetők,
mégis előfordul, hogy a megfelelő életminőség már nem biztosítható tovább. Önmagában ma már az időskor ezeknél a fajoknál az lényegében nem jelenti azt, hogy el kell tőle búcsúznunk. Tehát rettenetesen sok olyan preventív diagnosztikai és kezelési technika van, amivel kinyújthatjuk az ő komfortos életidejüket. Tehát nagyon fontos szó az, hogy ez komfortos legyen, mert nyilván nem pusztán az a célunk, hogy minél tovább éljen egy tengeri malac, hanem hogy minél tovább jól éljen. Hogyha nyilván előáll egy olyan helyzet, ez szinte kortól függetlenül, hogy van egy igazoltan gyógyíthatatlan betegség, ami olyan mértékben rontja az állatnak a hétköznapi életminőségét, hogy az élete az döntő többségében szenvedésben áll, akkor a gazdi azzal tud segíteni, hogyha segít méltó körülmények között elmenni ennek az állatnak. A halál az sokszor nem olyan kegyes a természetben, mint ahogy azt mi szeretnénk, vagy ahogy egy film alapján elképzeljük. Az eutanázia, mint olyan, ez egy abszolút indokolt szituáció, egy gyógyíthatatlan, komoly diszkomforttal járó megbetegedésnél. Megröntgeneztük a malackát. Meg is ultrahangoztuk. Folyadék van a szervezetében, méghozzá nagy mennyiségben. Az a baj, hogy ez a folyadék már a tüdőt és a szívet is körbeöleli. Ennek az állatnak nagyon erős diszkomfort érzete van. Ebben a formában az egyik, amit tehetünk, az az eutanázia. A másik, hogy megpróbáljuk kezelni. Már most kapott szteroidot és nagy mennyiségű vízhajtót, most picit jobban van. Tudniuk kell, hogy mi csak 17 óráig vagyunk nyitva. Megteheti, hogy elviszi az állatorvosi ügyeletre, ott 0-24-ben vannak. De náluk nincs egzotikus állatorvos. Félő, hogy csak az állat szenvedését nyújtanánk ki vele. Sokszor felmerül az eutanázia kérdésköre, pusztán az időskorra való hivatkozása. Tehát egy gyengébb mozgásképességű, egy rosszabb vázizomminőségű állat, ez adott esetben nagyon jól karban tartható, nyilván alkalmazkodnunk kell a környezetének a berendezésével, a takarmányozásával, segíteni kell a diagnosztikával azt megvilágítani, hogy milyen olyan háttérprobléma, amit még tudunk kezelni. Hogyha ezek a diagnosztikai lépések során bebizonyosodik, hogy nem tudunk már neki segíteni komfortos életet élni, akkor én azt gondolom, hogy az eutanázia lehetősége az egy kegy a mi szakmánkban. Tehát szemben mondjuk a humán vonalhoz, ahol ugye más megközelítésben vagyunk. Viszont óvaintek mindenkit attól, hogy pusztán például a korra hivatkozva döntsünk úgy, hogy ő már kevesebbet mozog, adott esetben nehezebben ugrik, tehát ezek nem eutanáziai indikációk. Tehát, hogy akkor éljünk ezzel a lehetőséggel, és akkor azt gondolom, hogy mindenkinek picit kötelessége is gazdiként elsősorban az állatot figyelembe venni, és nem önmagát és az önmaga kötődését, viszont akkor élni kell a lehetőséggel, hogyha deklaráltan tudjuk, hogy már csak a szenvedését nyújtjuk el. Igen súlyos, kritikus állapotban van. Gondolják át, kérem. Nyilván itt van az a szituáció, amikor a gazdi részéről az egy teljesen elfogadható és korrekt döntés, hogy ő szeretne méltó körülmények közötti elmenetelt biztosítani a malacának. Nagyon fontos, hogy tudjuk, hogy mivel állunk szembe, ehhez kellenek ugye a diagnosztikai lépcsők, hogyha valami megoldható, törekedjünk a megoldására, és mindig az állat legyen a fókuszban, hogy neki mi a jó. 2 injekciót fog kapni. Az első után 1-2 percen belül szépen elalszik, kikapcsol a tudata. Maradjanak vele addig, aztán kérem, fáradjanak ki. Mindenki ilyenkor magába keresi a hibát, és valójában én nem így csinálnám. Tehát én úgy csinálnám, hogy ennek az állatnak az én lelkiismeretemre hallgatva egy teljesen jó életet biztosítottam. Ha persze nem biztosított jó életet, akkor mondhatja, hogy az ő hibája. De hogyha ez az állat boldogságban, szeretetben ott élt nálam egy több éven keresztül egy kis ketrecbe, a társával együtt, én azt mondom, hogy mindent megtettem. Egyébként bármikor bármi történhet. Tehát nálunk is van olyan, hogy egy teljesen egészséges malac egyik napra a másikra összeomlik. Van olyan is, hogy egy beteg malac meg meggyógyul. Tehát, hogy mind a kettőnek van relevanciája. Nagyon
meg tudjuk siratni azokat, akik elmennek, nagyon tudunk örülni, amikor csoda történik, de valójában ez most az életrendje, tehát tényleg mindent meg kell tenni, a mindennél meg többet úgy se lehet. Boldog vagyok, mert együtt vagyunk, még egy percig, és talán örökké. Nem szomorkodom, hiszen az út nem itt ér véget. Szemem mihelyst lehunyom, hosszú, mély álmom veszi kezdetét. Tudja valaki, hol van Szénaország kapuja? Ott, a szívünkben, a kedvességben és az ölelésben, a gazdik mosolyában. Gyertek, nyitva a kapu. Gyertek, nyitva a kapu. Gyertek, nyitva a kapu. Nyitva a kapu. Nyitva a kapu.